Dani Jenő hivatal. A két házasnak lakja hozni, és a lánya aludni. Itt van Ribet Vári Bence, és a cselédként velük tartott lány Emi. Amint az önök is látják, kedves nézők, a társaságban rengeteg az arisztófá. Előkelő arisztófá. Milyenek az arisztófák? Tudják? Srácok, lányok. Segítsetek, milyen jellemző, ugye? Elegáns, milyen volt, hogy elegáns? Igen, egy elegáns arisztófata. Tudtok még jellemzőket mondani? Mondjuk például kényeskedők voltak? Talán el. Felhordják az óvút. Felhozták az óvút.